Itt vagyunk a Ferencváros szívében, a Helytörténeti Múzeumban. Minden évben van egy gyermekrajz kiállítás, ami József Attila születésnapján nyílik. Vers illusztrációs pályázatról van szó, ez az egyik legszínvonalasabb Magyarország és közép-európai gyermekrajz kiállítás. Itt vannak elhelyezve az első-másodikos gyerekek munkái, a harmadik, negyedik osztályos gyerekek munkái, a felső tagozatosok és a gimnazisták munkái. Nagyon színvonalas volt az idei rajzverseny, tehát mi zsűritagok elég komoly pontszámot adtunk, így aztán közel 70 díjazott munka van, és természetesen akik nem díjazottak, de bekerültek a kiállításra, az legalább olyan izgalmas. Beszéljünk egy picit erről az egész gyermekrajz kultúráról, illetve a vers illusztráció pályázatról. 3 fontos dolgot emelek ki. Az első dolog, hogy jó mű szülessen, az átélés. Megjelenik egy vers, egy József Attila vers, vagy egy Zelk Zoltán vers, vagy egy Kányádi vers, vagy egy Ady Endre vers, vagy egy Edgar Poe vers. És az első dolog, hogy ez a költői kép hogy jelenik meg a gyerekben. Az első osztályos gyerekben, a gimnazista gyerekben. És itt nagyon fontos szerepe van a tanárnak, hogy motiválja őket, mennyire tudja felkelteni az érdeklődésüket. Tehát ez a legfontosabb, hogy a vers az mély nyomokat hagyjon, a költészet. A másik nagyon fontos a vizuális szimbólum, hogy milyen anyagokkal, eszközökkel ezt a költői képet, milyen vizuális eszközökkel tudom kifejezni. Hát mi ezt értékeljük a zsűri tagjai, tehát hogy használja az anyagot, milyen a formavilága, milyen tereket hoz létre, hogy használja a színeket, talán ez az egyik legfontosabb, hogy milyen színellentétek, színharmóniák vannak. Meg legalább ilyen fontos a kompozíció is, hogy helyezi el a képmezőn azokat az alakokat, amit ő a versből, a költői képből kiemel. És a harmadik, talán a legfontosabb dolog, hogy milyen nyomokat hagynak ezek a művek. Tehát, hogyha eljön a tanuló, aki díjazott vagy szerepel a kiállítás, az nem csak a saját képét találja meg, hanem ezek a képek hatnak egymásra. Nézzük meg, csodatos kiállítótér, egyforma méretű A3-as képek, de erősítik egymás hatását. Tehát nem véletlen, hogy milyen társaságban van a mű. És milyen értékérzés marad az emberben a vers kapcsán. Ugyanis a vers illusztráció úgy tűnik, hogy ez egy alárendelt műfaj. Egyáltalán nem az, mert önálló. Az elkészült kép az teljesen autonóm, önálló. Mondhatnám azt is, hogy a néma költészet. Ezt azt hiszem Diagoras görög filozófus mondta, hogy a festészet az néma költészet, a költészet meg hangos festészet természetesen. Tehát érdemes ezeket a képeket külön-külön is áttanulmányozni, tehát a kiállítás nézőnek javaslom, hogy sétáljon a 2 teremben, utána pedig egyenként figyelje a képeket, érdemes megnézni, hogy milyen versillusztrációról van szó, hogy oldotta meg a kisdiák vagy a nagydiák, és azt is, hogy melyik intézményből érkeztek be, mert van olyan intézmény, ahonnan nagyon sok remek mű érkezett be, és itt elismerést érdemelnek a felkészítő tanárok, művésztanárok.